7 év közöttetek a korkülönbség, ugye egy olimpiát nyertetek együtt. Ez megnyilvánult bármiben, amikor együtt játszhatatok? Onnan közelítem meg, hogy nem is tudom a Peti és én viszonylatában ezt, hanem inkább azt mondom, hogy amikor bekerültem abba a csapatba, akkor azért volt a generáció, az arany generáció, de mi ott jöttünk, és akkor próbáltunk alkalmazkodni, figyeltük, hogy mi a helyzet, és itt idézem a Dénes egyik az elején még kérését, később számon kérését, hogy ha bekerültünk egy ilyen csapatba, akkor tanuljuk meg tőlük, hogy hogy kell nyerni. Biros Péter 3, Varga Dániel egy olimpiai aranyérmet nyert a magyar vízilabda válogatottal a 2000-es években. A két bajnokkal a 2020-as budapesti póló EB-n találkoztunk, és megkértük őket, reagáljanak néhány régi felvételre. Kiállítás, kettős emberelőnyben vagyunk, Kásás úszik közelebb. Kettős emberelőny még 2 másodpercig. Varga Dániel beljebb megy, belelövi Pucs. A blokkba, Ben volt! Belelövi a blokkba, szagy. Becsurgott, börgött, forgott a labda, ott a kezek alatt. Csúnyán akartam volna fogalmazni, de nem arra emlékeztem. A többit már láttam, mert ismét lézve, de ezt nem. Nem kell nagy gólt lőni. Ugyanannyit ér, lelövöd a háló. Ez sokkal szebb lesz, de ugyanannyit ér, amit most a Peti lő. Kicsit kiszorított helyzetben Biros Péter! Neki nem az! Biros Péter. Ugyanannyit ért, pont. A 11. gólja. Nagyon jó formában játszik az olimpián. Ezt a gólt egyébként, ha 25-ször nem néztem végig, akkor egyszer sem. Én is azt néztem meg, arra voltam kíváncsi, hogy a fenében van az, hogy valaki elindul egy 10 centis forral a védőjéhez képest, és mire a kapuhoz ér, az 3 méter lesz. Nyilvánvalóan az úszás tudás is egyfajta válasz, de nem csak erről van szó, az amerikaiak baromi jól úsznak, tradicionálisan, sőt abban a legjobbak általában. Hát nem jöttem rá 25 alatt, csak találgatni tudok. Ezért megkérdezem a Petitől. Peti, hogy a fenébe kell csinálni 3 méteres fort, 10 centis forból? Csúcsot is megkérdezheted, úgy nem tudom, ezt nem láttam, ez onnan nem láttuk a végét, vagy az elejétől. Na jó, de nem csak itt láttam ezt tőle. Persze, nem csak itt. Na ez van. Na nézzük tovább. El kell indulni azt a... Játszanak. Biros! Az a csavart ejtés Biros Pétertől! Ti látjátok most, hogy mit látunk? Vagy látja a néző, hogy mit látunk? Nézzék! Jó. Hát akkor nézzék, mert szépen. Ami tudás abban a kézben van. Sokkal szebb, mint a várjé volt. El kell ülni, Gabi. Na itt sérültem meg véglegesen. Ezt meg neki köszönhetem Gábornak, de megemlítettem, ez nem a gólpassz. Na most nem tudom, hogy azért... Szakadt el végleg a comb, a bomba, a gyűzöm, és akkor onnantól kezdve én már nem is. Kivettük a féket és nyertünk. Bocsánat, itt azért tényleg történelmi lehetőség, hogy saját magamat igazoljam. Nézd meg, hogy a Peti védőjét kifogja meg. Mi történik a Peti védőjével? Hopp. Jó elzárás. A kanadai táblázatban sem létezik ilyen kategória, vagy egyik statisztika sem mutatja, jó, de az meg lett fogva az ember. Csak be kellett tudni. És észrevette, meglátta, hogy Virosokban nézik. Jó, egyébként a Petit nem sérül meg, akkor szerintem a 6, lehet, hogy 2 lövünk 6 gól, de valószínűleg 5 az egy arányban, mert szenzációsan játszott Peti, és én ezért kerültem a kapás oldalra, mert Peti onnantól nem tudott játszani. Itt már biztos volt. Lágyan, én már nem is nézem. Igen, egyébként félig viccesen, félig komolyan tényleg biztosnak éreztem innentől kezdve, mert olyan meccs volt, hogy mindig lőttünk gólt, kaptunk gólt, és az volt a kérdés, hogy mikor tudunk egymás után 2-3-szor védekezni jól, mert az amerikaiak nem bírnak követni minket. Meg volt ez a 2 védés, 1 blokk, nem tudom már, hogy volt pontosan. Hát én azt mondtam a meccs előtt, hogy ez a meccs azon fog múlni, hogy meddig bírják az amerikaiak. Igen. Az biztos, hogy több mint 500-szor aludtam a Petivel. 500-szor aludtam a Gergőn? Az egy komoly kapcsolat már. Én szerintem az volt, egy picit lehet, hogy a Peti új volt, a Peti egy vadló volt a dzsungelből, a pusztáról, hiszen ő Miskolcon nőtt föl az avasi lakótelepen, ahol azért történtek vele dolgok kamaszkorában, hogy szépen fogalmazza, de nem volt ellentét, csak nagyon más világ volt az a dolog, hogy 6-8 éves korunk óta ismerjük egymást a csapat egy részével, hogy pedig egyszer se láttuk életünkbe szinte. Hát ez így van. Hát igen, mi 10x évig voltunk együtt a Gergővel. Hát Gergő azért szeretett beszélni, és ezt is mondtam már, hogy ha én nem akartam, akkor igen. És te szeretett, ha beszél? Hát néha. De amikor én is akartam vele beszélgetni, akkor beszélgetünk rendesen. Tudok én, csak
Ez egy kicsit fárasztó sokszor beszélgetni. Egyszer, mint mondtam, ugye a Danival voltam egy shanghai világbajnokságon, de aztán visszakerültem ugyanúgy a Gergőhöz, úgyhogy mondjuk nem tudom, hogy miért kerültünk mi együtt, az fogalmas sincs. Külső behatás eredménye volt. Azért nem tudom, de... Megpróbáltuk, de a negyedik hely nem igazolta ezt az elméletet. Nem ezen múlt. Ezt nem akartam mondani, de gondoltam, hogy te kimondod. Hát ugye tök jó volt. Hamar megtanultam, hogy akkor hogy tudunk összecsiszolódni, mert az első nap, amikor én még úgy lassan csinálgattam mindent, akkor így láttam a Peti a háttérben, ruha le, mosdó visszajön, felöltözik, és egyszer csak sötét lett. És akkor úgy tudtam, hogy akkor, hogyha Peti elkezd öltözni és készül, és ha kész van, akkor nem sokára nekem is kész kell lenni, hogyha nem akarok sötétben valamit csinálni. Tehát a testbeszédet megtanultam, és alkalmazkodtam hozzá, de jól működött egyébként. Ágyban vagy? Igen, ágyban. Na jó, yes. Akkor a reggelinél holnap. Oké, okay, holnap. Szia! Rég volt, igazság? Dénes, már ágyban vagyok. Hát, a hossz is. Szerintem ilyen kellemes jó dolog volt, amíg nem ütközött szerintem a sporttal. Tehát úgy, hogy nem az edzésidőben volt és a pihenőidőben, akkor szerintem vállaltuk. Jó, nyilván volt, amikor azt mondtuk, hogy a jó igényét, de akkor is megcsináltuk. Úgy gondolom, hogy ez hozzátartozott ahhoz, hogy milyen közszereplők vagyunk, nem is azt mondom, inkább ilyen sportolók. Örüljünk neki, hogy ezt csinálják velünk, vagy ránk kíváncsiak. Én nem szerettem. Én nem szerettem, mert nem vagyok benne jó. Tehát főleg a videó felvételben, vagy ilyenfajta forgatásban volt egy valamilyen sörös forgatás, és jeleztem, hogy tehát volt 6-8 szerep, és egy cetlikre puskaként úgy kiosztották, hogy kire milyen szerep hárul. Jeleztem, hogy a legrövidebbet, amiben legkevesebb szó van, mert nehéz lesz. 25-ször kellett újra venni. Nem. Ez egy olyan műfaj, hogy le a kalappal a színészek előtt, ez nem megy, biztos ők a vízben éreznék úgy magukat, mint én ott a kamera előtt a forgatáson. Én ahogy lehet kerültem ezeket. Ha, itt a kisfiam. Ja, azt hittem ezt a kisfiam. Legetek volt, úgy látom. Kicsit meleg volt a stúdióban. Ott a családom, minden négyen rajta vagyunk itt az utolsó vágóképen, mert feleségem hasában van a kisebbik fiunk. De hogy miért szerettem ezt egyébként, annak kell, hogy általában nem szerettem, hát a fiam miatt egyértelmű. Tehát ő nagyon élvezte, és egy maradandó élmény, mert ez az Apa magazinnak a címlap fotózásához kapcsolódó videóanyag volt. Magát az Apa magazinos anyagot is szerettük, illetve ezt is. Ez tetszett. Meg még egy, mert nem kellett beszélni, szerintem, úgy látom. Volt egy rövidebb interjú rész, de színészkedni nem kell. Nyilván ismeritek ezt a videót, de ha már itt beszélgettünk az előzőleg, hogy neked milyen színészi adottságaid vannak, hát itt azért létszi a többieket. A többieket mindenképp ott azért értékeljétek. Na, a Gergő is köztem az a különbség, hogy ő elvállalja. Mehetünk tovább. Mindent. Szia, Egerből hívsz? Mit szeretnétek? Petinek búcsú meccse? Október 9? Összeáll a régi banda? Király! Ott a helyem! Biros Péter búcsú meccse? Bocs, megállítom a Kássára, mert a Kássa viszont a legprofibb. Tehát ő ebben is jó. Tehát bármiről van szó, abban fantasztikus. Akármilyen sportról, vagy színészkedésről, zenéről, táncról. Tartsd egy pillanatot, légy szíves! Fú, még megvan. Ott leszek, köszönöm szépen. Szia. Hol az Istenbe lehet kapni ezt a bolyit, amivel Biros fogta a 30-as pontját? Micsoda? Biros Peti gála meccs. Gabi. Hát, neki is jól áll ez. Csak már nem fog beférni a kamerába, akkor lesz. Jó napot kívánok, Kása. Most ment el az edzéssel. Edzéssel. Tibi szokásos olaszos? Halló? Biros Petinek búcsú meccse? Aha. Október 9-én? Akkor lehet, hogy a Kása már arra ment, azért ment edzeni? Hát akkor nekem is indulnom kell.
a színész véne. Hát, ugye a jövő héten kezdődik a Magyar Kupával, a Magyar Kupa selejtezővel a szezonunk, és... Bocsánat. Igen? Életszerű. Dumika. Bíros Peti, gála meccs? De meg lehet meg is csinálni ezt. Hát jó. Jó, ő is ilyen kicsit öntervényű, mint én vagyok, szerintem. Már meglátja Pibliaóban a fárasztást. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ezek voltak a mi reakcióink. Ha tetszett a videónk, iratkozzatok fel a Magyarok YouTube csatornájára, és kövessetek továbbra is minket. Sziasztok!